Vagy 2-3 oroszlát el kéne jönni segíteni. Hát jön mindenki a településről szemetet összeszedni. Hát itt találkozzunk kint, előttünk. Reggel 8-kor. Mit szól azt, hogy holnap megcsináljuk a telepet? Parkra sétanak. Nagyon jó lesz. Még én is fogok rá vigyázni. Többek között is. Tudnak mi segíteni benne majd holnap a személyzedésre? Természetesen, meg. Bármit kell csinálni. Társadalomban én is hozzájárulok. Sőt a család is. Zoli, itt lesz egy rajta, kettő hajtó. Ott lesz még egy. Aztán 4 lesz ezen a dolgon. 4 de nem viszik el. Kirakom mellé egy darab szatyor, nem viszik el. Nem viszik el, ilyen sem. Betonkockát csináljuk, azt arra egy rá. Akkor szépen kivezetni. Elvágod idézem. Mit csinálhat? Hagyjuk el. Ennyi. Hány inger? 2 gyerek. 6 óra felmentek, ezt nagy zsákot megfogjátok. Azt amit annak kell zsákra, a szemetet öntitek vele. Igen. Hát onnan megkezdjük. Hozzákat beszálltak, akkor meg... Még a szoros palenkát nem szeretem. Majd én felszerelem. Adom kesztyűt, gyere! Néra vágja! Tessék! Nem kell nekem húró. Menjünk a számol el az emberek? Majd megkezdjük. Akkor értezek fel a második kéne, akkor az ágot venni. Forszed a forralhoz. Csapdolni jó lehet. Ez a hatóság. Hol mentek plusz? Mit csináltak azon? Megkezdjük a személyszedést. Mondjad! Kasza, kapa. Ki? Hova fogjátok hordani? Kivigyük a szemetes szai szemét. Egy embernek, vagy 2 embernek egy zsák, nem? Hát 2 embernek szedjen zsák, egy zsák, nem? Onnét meg hozunk be sziklakert. Parkosítasz? Itt van még egy nagy zsák. Hogy hívnak egyébként? Horváth Zoltán vagyok. Vagy. Pessé! Menni, menni, muszáj menni. Mit fog a családom enni? Ha én nem fogok dolgozni, hát mit fog a családom enni? Ha én nem fogok dolgozni, hát mit fog a családom enni? Tartozok én a kocsmába, egy fél liter borárával. Jaj, Istenem, hogy adjam meg, hogy az Uram ne tudja meg. Jaj, Istenem, hogy adjam meg, hogy az Uram ne tudja meg. Menni, menni, muszáj menni. De mit fog a családom enni? Mert ha én nem fogok dolgozni, hát mit fog a családom enni? Ha én nem fogok dolgozni, hát mit fog a családom enni? Kimentem az állomásra, helyre jegyet vettem a vonatra.